Na, sziasztok, én István vagyok, és amit látjátok, ez a mikro volt. Most éppen nem vagyok játékban, mert lekéstem, meg pont cuccokat vettem a boltba. De tárén lehet, milyen királyul lehet nagyítani. Igen, most volt frissítés, ez multiplayeres játék, le lehet tölteni nyugodtan. Nagyon vagány, jó a grafika, ilyen kis játékfigurák vagyunk, amelyek különböző helyen vagyunk a házba. És szerintem nagyon vagány a játék, próbáljátok ki ti is. Vannak különböző karakterek, ilyen Barbie, egy ilyen ördög, mert itt is van. Ilyen prémium karakter, az a zombi, ja, most zombi módban vagyok, hogy most éppen ott számolja vissza az időt. A zombik lekegyőzik a figurákat, és a figurák túlélik, akkor a figurák nyertek. Ez Barbie skin, van ilyen chip, úgy hívják. Van ilyen hülye. Derp face-e. Na hát akkor vágjunk is bele. Next battle. Én is játszom. Ez vagyok én. Én ez a kis chip. Pepsis, nem tudom mi van a fejemen. Mindegy. Vannak különböző fegyverek. És... hát kivette el a picsádat. Na, akkor én ezt most... És pont én vagyok a zombi, beszarok. Komolyan. Van ilyen turbo speed hack. Én vagyok a zombi, hát én beszarok. Zombi. Meg kell ölni a figurákat. Azaz megöltem egy zombit. Hoppa. Közben pillanatra elment a hang. Technikai hiba. Ja, lőnek, ne hagyjatok. Nézzünk innen, mint a hodliba. Felugrálunk szépen, remélem nem látszik. És itt átugrálunk, hopp, ez az siker. Lőnek. Itt van emberke. Támadjam le. Segítek a társamnak. Anyád, hol mész? Az úgy hasonlít egy játékra. Anyád. Van ilyen turbó, mit csinálok én itt? Nem mind ugrálj össze-vissza, én is ezt csinálnám. Na, bázd meg. Ott a gyerek! Gyere a kis zombi, hogy laggolok. És megint nem stopperezem. Ja, még van egy perc, és még 6 figurát kell megöljünk. Figur, kill! Nem látok, tűnjön a pofámból a gyerekek. Az meg hogy ment fel oda? Ilyen hülye fejem van, nézzétek már. Itt egy bajom. Na. No, aztán. Dühödjé. Hoppá. Vagy gyerek, hol jöjj. Ha lenne most a sniperem, fú, mit csinálnék? Figurine, nem már. Dögöljetek meg. Én is most felmegyek milyen lehetetlen helyekre, aztán... Nem is tudok felmenni a lehetetlen helyekre, mert nem tudok sok lehetetlen helyet. De ott a térkép. Pont itt egy cuccos, ez az, király vagyok. Tűzzünk innen, mint a vadlibák. Van itt valaki zombi? Ott a zombi.
Sniperke. Elkaptam. Ne, ezt fel akar jönni, nem jössz fel, nem jössz fel, nem jössz fel, nem jössz fel! Ne! Hoppá! Ne! Dögöljél meg, bozerás köcsög! Most nem csak zombi mód van ilyen time deathmatch, meg van ilyen, el kell foglalni, ilyen elemeket kell vinni a saját bázisodra, az ellenségtől el kell venni. Meg van mindenféle. Van animation, az olyan, hogy két csapatból mindenkit meg kell semmisíteni, legalábbis például egyik csapatnál vannak 5-en, másiknál is 5-en, és aki megsemmisíti azt az 5-öt, akkor az nyer. Sziasztok! Brigida! Jaj! Azt láttátok, pedig majdnem. Jaj, igen, mondjatok békét, és szerencsétlen balfasz vagyok. Ne! Megint nem stoppereztem a videót, de ezt már szerintem elmondtam egyszer. Gyere, fussa. Break it up! Ilyen Lego cuccos van ott nekem. Tök szar. Tök szarul nézek ki. Ezt nem szeretem. Is. Break it on! Jövök! Ilyen buzisan. Komolyan. Ne, engem hagyjatok ki! Na, bőzik! Micro entered observer mode. Hagyjatok meg öltök! Dögöljél. Siker! 1182 HP. Ezt tudjátok milyen kevés játékban? Ne! Istenem! Mindjárt kimegyek és mást játszok. Azt a 7 kört végig kéne vinni. És egész éjszaka fog töltődni a videót, tehát fel fogja tenni szerintem. Legalábbis remélem. Figurine! Itt fent lesz valami cuccos. Buff. Nem csak itt lent. Enyém vagy című könyv. Nem akarok zombi lenni, bassza meg. Ott a kis buzi. Na, hagyjatok engem. Segítség. Jaj, de jó volt. Hagyja engem. Te is. Senki se segít. Komolyan, Istenem, hogy lehet ilyen csapat? Time Deathmatch, ez sokkal jobb. Na mindegy, én kimentem. Hol van az back? Back. Loading Skybox. Downloading. Lobby list. Free for all. Elimination. Csak zombi módos van. Next page. Time Deathmatch. Hallelujah. Mi? 30-20-as? What the fuck? Aki van itt mellettem? Istenem, nem hát a kurva. Na aztán. Istenem. A kurva életben. Na most. Istenem. Van zene van, komolyan. Na.
Ezt figyeljétek, vannak minden. Yes. És mindjárt vége van. Én most csatlakozok, és mindjárt vége van. Ugye, de azért egyet még megölök. Fasz. Ja. Juhú! Nem is szereztem semmit. Ready? Nem menjetek el, please. Én vagyok a főnök. Play. Most vagyok. Ready? Én átmegyek a másik csapatba. Nem megyek én át a másik csapatba. Go, Kazushi, go. Ez a party, kapszulák. Ready? Go! Kérdezzek valamit. Item. Igen, szúja. Ó, magyar. Találtam magamnak élektársat. Dehogy is. Adjuk. Most nem jöttem fel az Alkarival. A Karim az samaka, nem tudom mennyi. Ilyet nem tudni. Most nem állok neki elmagyarázni, utálok magyarázkodni. Hát itt elpofázzuk az időt, és semmi játék. Hát én azért csináltam videót, hogy játszodjunk. Na. Go! Istenem! De komolyan, hány órás videó lesz ez? Gyerünk már! Hova ment? Elment a gyerek. French. Search. New. Csipet hagyjuk. Szent. New. Basszus. Hogy írták a hunt? Így. Hagyjuk most ezt. Ó, inkább keresek más szobát, basszus. Hogy kell neki menni.
Na, bocsássatok meg, hogy én itt pofázom az időt, de... Item match. Animation, ez a kedvencem. Csak rossz pályán. Start. Fogadjunk, hogy megint az vége lesz, mire beérek. Ki fogad bele? Construction. Nek vége kell legyen, míg játszunk. Most kezdődött. Halleluja. Simoljuk az első. Halleluja, luja, luja, luja. 1999. szeptember 11-én. Játszodjunk, buzik! Én leszek itt a legjobb. Szia! Jaj! Ez a legjobb. Nye, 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 nye. Majdnem még. Kiderült amúgy. Ezért kell mindig mozogni, mikor lősz. Oké, neki futunk. Nem tudom, mit lőttem, de azért lőttem valamit. Tyuk, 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 tyuk. Nyertünk! Még ne. Ide bebújok, azt kempelek. Puzik, gyertek. Ez szar kemphely. Ilyet! My God. Amikor írok ilyen hülye smiley-kat, hogy D, vagy izé, akkor sohasem csinálom, azt csak úgy kírom. Te kumott képen van, amikor ilyeneket küldök. Adjál neki, paraszt! De szárod! Na! Sister mag. Sisteres mag. Én ide felállok. Azt aki ilyen, szétlövöm a picsáját. Figyeljetek. Shotgunnal. Gyere. Jaj. Minden is lehet sniperkedni, hölgyeim. Aki nem tudná, lövök oda a bazsokkal. Ja. Hops. Valaki itt megy a csatornában, az dögöljön. Ide be kell belők, azt aki jönne, ha... Basszus. Anyás. Észrevettek! Anyás! Basszom. Oh my God! Motherfucker, come here. Rather respawn. Anyuci, menjünk le a csatornába. Csóró disznók vagyunk. Nem hagyjatok ki.
Anyás! Mit keresetek? Istenem, mindig én hallok, meg teljesen elfejtettem.